Szerusztok! Itt vagyunk megint a mai videóban is a 4. pályát visszük ki. A másodikat azt már kivittem, de az nagyon nehéz a végén. Na mindegy. Akkor nézzük a 4. pályát. Amúgy én elmondom, hogy ez a fasságban Ronaldo az egész osztályom focista lesz. Na, de gondolom, az nem érdekes senki. Szóval... Beast Up. Na, ezt nem tudom milyen, pedig 2 sorpályát vittem már. Na, nézzük. Jaj, ne csak ezt a postáját, ne csak ezt utálom, mert ezt... Oh. Hát erre emlékszek, hogy milyen köcsög volt velem. Megköszönöm labdák, hogy ezt meg lenyomják a labdák. Ezt a Stumble-Up-budak a biztos. Teká, ramp. Hát azt még hogy labbolok. 100 ping. Az nem olyan sok, de én annál labbolok. Nem tudom. De az komoly volt. De. Na mindegy, ez nehéz. Mondok, hogy ez nagyon nehéz lesz. Most. De, és nem dessel. Mindjárt jön amelyik ellukra. Lenyom a gólyjal. Hát ez egy 10 perces biztos is. De sebetét mondok, nem szebetét. 10 perc. De nem úgy kettő. Ja, az ilyenen nem is lehet. Hát de miért megy ilyen hamar el? Pedig ezt nem tudtam itten ezt nem nehéz. És belenyúl, és levág a labba. Hát ha egyszerre jönnek, akkor ne, jó. Ez komoly. Mindegy. Foglalkozok vele. Szar, mert nem úgy. Taka. Az mi volt ott? Na nem tudod volna kapaszkodni. És nem ugrik el. Mindig mi fos. Ó, ne! Pedig nem milyen jó van. Ez egy live volt egyik. Akartam ugrani. De ez lesz egy 10 perc, és már 3 percnél vagyok. Oly. Köcsög pályát csinált. Nem egy picit köcsög azért. De akkor mit csináljak? Az igen. Akkor már muszáj. De nem így baszaljaj. Oly, ne! No, bro. Nem. Undarizmusi reteket veszek én. Nem. Ideges vagyok, nem. Nagyon ideges. Nagyon. De ez nem foglalkozik a játék, hogy ideges vagyok, vagy nem. Akkor is dög lesz megfele.
D2, jajmán, zsibbasztó. Oj, ne, de mik ezek? Most komoly. Idegrohamot kapok, ember. Mire kiteszem ezt a pályát? Idegrohamot kapok. Ezt tényleg mondtam. Tényleg, hogy kinek van ilyen reakciója, ember? Vagy ez a skin miatt van ez, hogy nem tudok kivinni. De az az alsó lézer, az miért jön tovább, mint a másik? Jaj. De miért nem ugrik el? Ember, ez nagyon nehéz lesz. És annyitól kell erről pályáról, nagyon nehéz lesz. Most! Nosza! Most hozzász! Én neki lett. Da. What the fuck? Terra. Ó, nem az. Most. Nem, akkor ez. Jep. Ezt utálom. De tényleg nagyon utálom, mert ezt nem lehet kivinni. Nem tudom, lehet most hülyének néztek, hogy erre a pályára azért nem lehet kivinni, mert ott a végén van az a retek, és azt nem lehet. Az igen, jó értem át a golyó. Megközépen. Ezt a Denzilman kivittem. Nem baj, most már megölhetsz felőlem. Most már lézer felőlem megölhet. Zimbadjon élje. Megvittem. És légy ne találom. Hát azt pont most mondtam ki, hogy ne találjon el a lézer. Ezt a Ramire kimondtam egy életem át. Supra R4. What the f... Nem mondok semmi, már nem mondtam, hogy rossz. Az igen, ilyen hamar. Na mindegy, akkor